Köszöntünk minden hallgatót, folytatjuk a podcast alkalmainkat, amiben arra keressük a választ, hogy azok a személyek, akik fogyatékkal élők, azok hogyan tudnak önkénteskedni, illetve egészen konkrétan tudnak-e önkénteskedni a fogyatékkal élő személyek. És a mai alkalommal megint van egy vendégünk, szeretném, ha bemutatkoznál. Kácsor Macska Zsuzsanna vagyok, a Napos Oldal a Sérült Emberekért Alapítványnál dolgozom, mint szociális munkás. És én a mai napon azt szeretném, Zsuzsina, tőled megkérdezni, hogy hol szoktál önkénteskedni, és mit jelent számodra az önkéntesség? Legelső alkalommal, amikor részt vettem önkéntes programban, az 2005 nyarán volt, ekkor én még szociális munkás hallgató voltam, de azzal a céllal kerestem önkénteseket fogadó helyet, hogy szerettem volna a már meglévő tapasztalataimat bővíteni, illetőleg ugye megszerzett tudást, olyan tudáshoz jutni, amit majd később tudok kamatoztatni a munkám során. Szociális munkás hallgatóként mi több helyen is voltunk gyakorlaton, és többféle terület is nagyon megtetszett nekem. És azért gondoltam, hogy önkéntes munkát vállalok 2005 nyarán, hogy segítségemre vegyem abban, hogyha majd befejezem a főiskolát, akkor milyen területét szeretném, milyen szemetét szeretném választani a szociális munkának. Elkezdtem lehetőségeket felkutatni, és egy fogyatékosokat foglalkoztató nappali intézményben kaptam lehetőséget önkéntességre 2 hónapon keresztül. Ez egy nagyon-nagyon érdekes és nagyon nagy kihívást jelentő feladat volt számomra, hiszen akkor még mondhatjuk azt, hogy csupán mint hallgató olyan jellegű tapasztalataim, vagy olyan jellegű tudásom volt, amit ugye az iskolapadban szereztem, vagy amit ugye a tanáraim tapasztalatából merítettem, elmondásukból, és hát ez hihetetlenül tanulságos volt számomra, mert nagyon-nagyon sok olyan kérdés merült fel bennem, ami egyébként előtte, mint hallgatónak ugye eszemben sem jutott volna az adott területtel kapcsolatosan. És 2 hónapon keresztül vettem részt ugye itt ebben az intézményben, mint önkéntes, a Szegeden működik egyébként a mai napig is ez az intézmény, és azóta voltam már ott vakvezető kutyámmal tartalmi foglalkozást is fiataloknak, és őszintén nagyon-nagyon jó érzéssel gondolok vissza mind a mai napig arra a 2 hónapra. Nagyon-nagyon megható volt számomra látni az ott dolgozóknak az elhivatottságát, azt a fajta pozitív szemléletet, ahogyan a gondozottakhoz fordultak, hogy mindenre a megoldást próbálták megtalálni, és nem azt nézték, hogy mi az, amit nem lehet, hanem hogy amiről azt gondoljuk elsőként, hogy nem lehet, azt is igenis meg lehet oldani. Tehát, hogy mindenben a pozitívumot keresték, és ez számomra is egy hatalmas nagy lendületet adott. Ez volt az első önkéntes... Még mielőtt tovább menj a másodikra, hadd kérdezzem meg, hogy mivel ez egy első önkéntes alkalom volt a számodra, akkor azért így nem tudtad még, hogy önkéntesként mire számíthatsz. Mi volt itt a legnagyobb tapasztalatod, ha ezt úgy összefoglalnád, hogy önkéntesként, amit csináltál, és nagyon sokat tanultál belőle, és előtte olyat nem csináltál? Tulajdonképpen mondhatom azt, hogy amit ott önkéntesként végeztem, azt én előtte nem csináltam, hiszen ugye részt vettem minden olyan feladatban,
amely az ottani mindennapokat érintette. Tehát például segítettem olyan kisfiút mondjuk felöltöztetni, aki olyan szinten mozgásában volt hátrányos, hogy nem tudta egyedül mondjuk megoldani azt, hogy felvegye a pulóverét egy hűvösebb időben. És ebben mi volt neked a legnagyobb tanulás neked, mint Zsuzsinak? Nekem ebben az volt a legnagyobb tanulás, hogy mint látássérült, elmondhattam azt, hogy én ezt is meg tudom oldani, tehát hogy én is segítségére lehetek. Segítettem például itatni is olyan fiatalt, akinek ugye szintén a kezével volt probléma, és ugye nem tudta egyedül megfogni a poharat úgy, hogy közben mondjuk beöntötte volna ki az innivalót, és hogy ebben tudtam segíteni. És hogy amellett, hogy nyilván elmondhattam ugye saját magamnak, hogy igen, én erre képes vagyok, amellett egy hatalmas nagy jó érzés is volt bennem, hogy tehetek másokért. Ez nagyon-nagyon fontos, és végig is kíséri az én önkéntes tevékenységeimet. Egyrészt maga a hasznosságnak az érzése, hogy hasznosnak érezhessem magam abban, amit csinálok. Másrészt van bennem egy hatalmas nagy bizonyítási vágy, ez születésemtől fogva megvan. Egyrészről hát azt gondolom, hogy mások fele is, de saját magamnak legalább annyira, hogy bebizonyítsam, hogy attól, hogy én látássérült vagyok, attól én még ugyanúgy képes vagyok olyan dolgokra is, amikről lehet, hogy én magam is azt hittem, hogy nem. Ezek nagyon-nagyon fontosak. És egyébként szerinted mi a véleményed arról, hogy az önkéntesség az, hogyha valaki elmegy egy civil szervezethez, egy intézménybe, így időnként így bekapcsolódik külsősként, ez segíti-e a hozzád hasonló élethelyzetben élőket abban, hogy bebizonyítsák maguknak, meg akár a külvilágnak, hogy ők hasznosak. Szóval, hogy így, hogy miért tudnád ajánlani másoknak is az önkéntességet? Én úgy gondolom, hogy ez egy kölcsönösségen alapuló kapcsolat a fogadó szervezet és az önkéntes közt, hiszen ugye, ahogyan már ugye említettem is, ugye az ember bebizonyítja saját magának azt, hogy képes nagyon sokfajta tevékenységre, olyanokra is, amikről esetleg maga is, vagy a környezete is úgy gondolta, hogy nem. Egyrésztről, másrésztről pedig ugye a fogadó szervezet is gondolhatja azt egy idő után, hogy ó, hát ő itt volt, meg tudta csinálni, és most jelentkezik ide egy újabb valaki, aki szeretné magát megmérettetni, mivel hogy pozitív tapasztalatunk van már, akkor nyitottabban állunk hozzá, és nyitottabban tudjuk őt fogadni. Tehát én úgy gondolom, hogy akinek csak ehhez kedve van, érez magában kellő lendületet, nyitottságot, elhivatottságot, mindenféleképpen éljen a lehetőséggel, mert, mert ezáltal a fogadó szervezet is többé válik, de aki oda megy és önkéntes munkát nyújt a szervezet számára, ő is sokkal több lesz ezáltal. Ezt nagyon örülök egyébként, hogy mondtad a fogadószervezetet, hiszen mindennek két oldala van, és foglalkozunk azzal is, hogy a fogadószervezet hogy tud jól olyan önkénteseket fogadni, akik elsőre nem is olyan egyszerűnek tűnnek. Én még azt szeretném tőled megkérdezni, hogy mi volt az eddigi önkéntes pályafutásod alatt az a legnehezebb, vagy az a legnagyobb kihívás önkéntesként, amit úgy meg tudtál oldani, ami úgy elsőre úgy volt, hogy húha, nem is olyan könnyű, vagy féltél tőle, de megoldottad akár. Mhm. Én egy gyermekotthonba mentem el önkéntesként tevékenykedni, és hát mondhatom azt, hogy
elsőre zárt ajtókat döngettem, mert hogy nem hitték el azt, hogy képes vagyok bármiben is segítséget nyújtani számukra, és ez egy hosszadalmas folyamat volt. Én is igyekeztem a lehetőségeimhez mérten a legtöbbet nyújtani magamból, amit csak tudtam, tehát hogy leküzdjem ezt a fajta gátat, ami tulajdonképpen a fogyatékkal élőkkel szemben van. Mhm. Ez egy nagyon szép gondolat egyébként szerintem, és én még azt szeretném megkérdezni így az interjú záró kérdéseként, hogy mi az álmaid önkéntes lehetőség, amit nagyon szívesen csinálnál a jövőben, ahol úgy nagyon kipróbálnád még magad? Én nagyon-nagyon szeretnék külföldön önkénteskedni, mert 2012-ben voltam Svédországban, egy évet, mint EBS önkéntes, és az nekem olyan rengeteg élményt adott, amiből egyrésztről azóta is töltekezem, de amit nagyon-nagyon szeretném, hogyha meg tudnék ismételni valahol más országban, hiszen rengeteget lehet tanulni más országoknak a kultúrájából, az ottani lehetőségekből, az ottani problémákba adott válaszokból tulajdonképpen, amiket aztán az ember a későbbiekben, akár külföldön, akár itthon is, a saját munkájába is be tud építeni. Mit üzensz azoknak, akik még otthon gondolkoznak azon, hogy önkénteskedjenek, és bátortalanok? Azt üzenem, hogy ne habozzanak, hogy ragadjanak billentyűzetet, és térképezzék fel a lehetőségeket, és tulajdonképpen nehézséget talán csak az első lépés jelent, de utána már gyakorlatilag a célba vezető út az már egyre könnyebb lesz. Köszönöm szépen a válaszaidat, mi pedig bátorítjuk a fogadószervezeteket is, hogy ragadjanak billentyűzetet ők is, és keressék a fogyatékkal élő személyeket bátran, és minél több önkéntes akció valósuljon meg.